Szombaton ünnepélyes keretek között újra felállítják az egykor Nyitrán álló vasturult. 100 évvel ezelőtt a világháború áldozatainak emlékére több városban emeltek úgynevezett áldozatkészségszobrot, többek között Pozsonyban, Losoncon és Pőzsgyénben. Nyitrán a környékbeli nemesség kezdeményezésére a Vöröskereszt Egylet állítatta a szobrot a Városház téren. Mindenki vásárolhatott egy vasszeget, egy koronáért, amit bevertek a szobornak az alapzatába, ami fából volt. Akik gazdagabbak, vagyonosabbak voltak, azok esetleg egy ezüst vagy egy aranytáblácskát kaptak ezért, és többet fizettek természetesen, de a bevétel mind a háborúban küzdő emberek vagy hadjárvák hozzátartozóinak ment. A nyitrai vasturul a többi magyar vonatkozású szoborral és emlékkel együtt elpusztult a háború alatt. És mivel a jelenlegi szlovák törvények nem teszik lehetővé, hogy a magyar feliratú szobrot az eredeti helyén állítsák fel, így szombaton délelőtt 11 órakor az Alsóbodoki Vállalkozói Magánszakközépiskola emlékparkjában leplezik le a nemrég elkészült alkotást. Bennünket is motivált, hogyha abban az időben ezt megoldották, nem szerettünk volna erről megfeledkezni, és azért került pontosan erre a térre, mert ahogy látható mögöttem, Eszterházy János kálváriára van itten létrehozva, és Eszterházy János édesanyjának is volt komoly funkció és köze ehhez az alkotáshoz. Özvegy gróf Eszterházy Jánosné Tarnowszky Erzsébet a Nyitrai Vöröskereszt Egylet társelnöke volt, és az egylet már az első héten 26 000 koronát gyűjtött össze a vasszögekből a hadi özvegyek és árvák megsegítésére. E nemes célhoz sokan csatlakoztak, az avatás fővédnöke gróf Batthyány Vilmos Nyitra megye püspöke volt. Örömünkre szolgál, hogy ennek most valójában a világi védnökséget maga Európa Parlamenti Képviselő Csáky Pál vállalta be, és szintén örömmel szolgál, hogy a szakrális védnöke is lesz ennek az alkotásnak, mégpedig Nyitra vármegye püspöki helynöke Gyurcsó Zoltán személyében. A nyitrai vasturul az egyik olyan magyar emlék, amelyről nem szólnak újságcikkek, írások, így kevés adat maradt meg róla az utókornak. Az egykori szobormását Sándor Elek készítette, a madár szárnyainak fesztávolsága 2 méter. Az alkotás egy faoszlopon áll, s ahogy 100 évvel ezelőtt, így a szombati avatáson is lehetőségük lesz a résztvevőknek egy-egy vasszöget verni a szobor talapzatába, emléket hagyva a jövő nemzedékének.